Yu-Gi-Oh! Hungry 7 Heritage Episode 12, everybody! A lot of shit's been going down in the past couple episodes, so let's see what other shit can happen in these episodes. Let's see, the last one, I forget their names. Red Hood and White Hood fought against Dan Destiny and some guy whose name I don't remember or hasn't been revealed yet. Also, Gary learned about the past, about him and the ancestors, and about how Red Nova caused destruction, shooting Quasar was the dragon of creation, and Halberd Cannon existed. Kind of like the guy in between, I think. Also, Yura joined the bad guys because he's not allowed to be a good guy. He's an anti-hero at best. So that might have been the episode before too I threw in, but it still existed. Also, I think there was backstory in Dimension Explosion, but I don't remember. Oh, that's right, and Gary got his Monster Reborn signer mark thingy. I forgot about that detail, honestly. Thank goodness the theme song reminded me. That's how you know it's a good theme song. It reminds you of shit. Who the heck are you? Yeah, crap. Earthquake. These damn sudden earthquakes coming out of nowhere. They drive me up a wall. Oop. Another one? Ez nem átlagos földrengés The volt. same one. Szerintem sem. Ez biztos, hogy a Crepitus lesz. You know, there's some normal and abnormal earthquakes, but then again, this one lasted a short time. Maybe Crepitus? Red, white, and black. He rolls over and falls in the water and dies. Either from the fall or the drown. Either pick one. Oh fuck! Damn Bodo. This guy, he gets woken up from his nap. He's like, okay, this world's fucked. Is it all the same earthquake, or is it like 4 earthquakes in a row? Probably the same earthquake. Corey's father just happens to be here. How convenient. Oh, joy! The earthquakes! Sejtettem, hogy hamarosan te is felbukkansz. Hallottam, megtudtad, hogy én küldtem a lapot Gerinek, ami hozzásegített őt a győzelemhez. Szeretném, ha tudnád, hogy nem tartalak téged kevesebbre azért, mert te nem tudtad Eszpagót legyőzni. Nem dőlök be a sajnálkozó szövegeidnek. Geri számtalanszor mások segítségével vált ilyen erős párbajozóvá. Én viszont végig csak magamra számíthattam. Tisztában vagyok vele, és azt is jól tudom, hogy már egyszer te magad is legyőzted őt. Gondolj bele, mekkora hatalmad lenne, ha a jelenlegi tudásod mellett valaki még támogatna is. Ez is csak egy újabb csalogató szöveg. Ennyi éven keresztül tojtál a fejemben. Most már ne gyere itt nekem az ajánlataiddal. Ha ennyi éven keresztül éledzetted magad, akkor gondolom nem okozna problémát neked az. Párbajban legyőz. Corey's father's going to duel? Didn't expect that. Let's see. Sister uses cyber angels. He uses cyber dragons. I'm willing to bet the father uses either cyber ogres or cyber darks. Then again, Corey used cyber darks too. But then again, I think that was the original timeline of Gary Prime and stuff like that. I know that'll be the case for this heritage Corey.
most már másodjára szólalt meg a kvázár használata után. Bármi is az oka ezeknek, biztos, hogy hamarosan valami szörnyűség fogja kezdetét venni. I think he dropped the card. Or pocketed it. Legiónok megindultak a bázisunk felé. Ez bíz csak rám, Cabeza. Cabeza? You got out quickly. Komolyan azt hittétek, hogy elrejtőzhettek előlük? Teleportation, yeah. Zebri-bap-bap. Ugyan rejtőzködni. Pont, hogy az volt a cél, hogy előcsaljunk benneteket. Egyszer már úgyis menekülésre kényszerítettünk titeket. És ez ezúttal sem lesz másképp. Egy francokat! Az előző vezér gyáva volt, de én nem ő vagyok. Rendezzük le ezt a dolgot, mint férfi a férfival. Is this the guy who played Thunder Dragons in Relative War? It looks like him, but with his hair up and in a business suit. Bárbaj. Ismerem a mocskos trükkjeiteket. Man, I'm getting Csak confused. kirendelkeztek. Meglátjuk, hogy most mire mentek vele. A mainface elején aktiválom a Pot of Extravagance-t. Banisolok 6-ot random az extrából, és húzok 2-t. Majd jöjjön az Unexpected. A pakliból megidézem speciálisan Weatherfall. What? És most borulj térdre az időjárás hercegnőjel. Feláldozom, Weather painters. megidézhessem. Weather Painter Aurora. How are you gonna play weather painters without any links? Valóban szép szörny. De nem dobtam hátas tőle. Mivel normál idéztem, ezért a képességével kirakhatok a pakliból a spell trap zónába. I mean, I know you can play them without links, but it's Majd like, aktiválom a double summon. why would you? Így normálozhatok még egyszer. Lehívom Snow. Most komolyan Double Summon? Ugyan ne nevettes már. Hát örülnék neki, hogyha nem pofáznál bele a körömbe. Na mindegy, Snow képességével kirakom a pakliból a Thundery Canvas-t. Snowy Canvas képessége miatt banisolhatom Snow, hogy a pakliból kézbe vegyek egy Weather Painter Thunder. Also, I have no idea how weather painters work. De az igazi szenvedés még csak most kezdődik. Jöjjön Cabeza egyik legveszélyesebb aktivátora. Pár bajon belül. Dimensional Fisher. Uh-oh. Rohadék. So these guys all have dimension cards, Akkor nagy bajban leszel, Dan. like how you're ahead, megszettelek egy you know, lapot. dimension És fusion. végeztem. Dimension A explosion, I varázslapot mean. jelentősen betesz nekem. Ez tény. De mivel az első számú köröző csapatból származol, így nem kell visszafognom magam ellened. A standby fézetben. Snow visszatér a banisba. Aktiválom az Allura's Darkness-t. Húzok 2-t, majd banisolom a kezemből D.D. Savant Copernicus-t. Aktiválom a Dark Contract with the Gate-et, amivel kézbe veszek a paklimból egy D.D. Savant Keplert. Őt normál idézem. Képességével He looks kezembe like veszem a Senator paklimból a Armstrong. Dark Contract with the Swamp King-et. Állj! I can just simply think that whenever I see someone with a guy in suit and glasses. Képessége miatt banisolhatom Snow-t, hogy a pakliból megidézzek a helyére egy Weather Painter Cloudot. Értem. Én viszont aktiválom a kereskedelmet, és fúziós idézést hajtok végre a pályán levő Kepler és a kezemben levő Abyss Kepler felhasználásával. Jelenj meg! DDD Oracle King DR. Ooh, A pendulum zónámra Nice helyezem D.D. Summon Newtont és D.D. Doom King Armageddont. Ezeknek köszönhetően bármennyi szörnyet leidézhetek 5-ös és 9-es szint között. Pendulum idézés. Jelenj meg! D.D. Rebel King Leonidas és D.D. Chaos King Apocalypse. eesh. Lenyűgöző. Jól kitapasztaltad azt a mocskos paklit. Az Armageddon skála képessége miatt D.R. kapni fog 800 támadópontot, és belépek a csatafázisba. It's D.R. got 3600 attack now. A Thundery Canvas képessége miatt banisolhatom Aurórát, hogy visszaküldjem az Ki? extra pakliba a DR-ot. Apocalypse, írd le Cloudot. A maradék szörnyeimmel támadok direktbe. Meanwhile, Várban. Megidézem meg a Phantom Beast erőt. Mecha Phantom Beasts. Okay, didn't see that coming. Egy 3-as szintű tokent a pályára, és így a token szintjei hozzáadódnak az övéhez. Aktiválom a One for One.
Így eldobom kezemből a Saberhawkot. De megidézhetem speciálisan Marburg. Aktiválom a Dumbit-et, vagyis feláldozom Tetherwolfot. Hogy a pakliból megidézhessek egy ugyanolyan ellenű és típusú, de egy szinten alacsonyabb szörnyet. Jelenj meg, megpakalom. Látom, még mindig nem mondtál le a repülőidről. Mivel ő egy 6-os szintű szörny, Valburan pedig egy 1-es szintű tunel, így összehangolható. Szinkroidézés! Jelenje meg Mecha Phantom Beast Concoruda! Mivel Valburan szinkroanyagként került a temetőbe, ezért kapok még egy token. Lefordítok egy lapot, és te jössz fel. Én jövök. I give major credits to the actor of Corey's father. Like any sort of father-like figure that's willing to put on a dual disc and do this for their kids and stuff like that. You're just like a great dad automatically. Like even if you're just not the father, it's still like you're still a great person. Willing to put up with this amount of stuff. Ilyen könnyen meg lehet fogni a paklit? Ne okos csalódás, Cornél. Micsoda tökéletes húzás! Az előző körben láthatod apát szintén. What a perfect draw. Well, you're a Yu-Gi-Oh main character, so of course you're in a Yu-Gi-Oh series, so of course you get a great draw. Oh boy. A pályámon lévő szörny 7-es szintű, így leívhatom a kezemből mellék hallgatót. És most tudod jó, hogy mi fog következni. Exceed Shogun, Mecha Phantom Beast Dracossack. Felsőbbrendű idézés. Jelenj meg Mecha Phantom Beast Dracossack. What other ranked 7 Mecha Phantom Beasts are there? Képességével leveszek. What other disease and Mecha Phantom Beasts are there? That was a rhetorical question. A szörnyem Cyberlárva volt. Kapok egy másikat a pályára. Ha, látom, már csak védekezni tudsz ellenem. Próbálj meg átütni a szörnyemet. Gyerünk! Én jövök. Felfedem a lefordított lapomat, Reckless Greed. Húzok 2 lapot, és így most 2 köré nem húzhatok. Lássuk csak. Van egy Dark Hole a kezemben. Ha azt aktiválom, akkor a pályán a Dracossack... Because there's a token on the field. Mert a tokenek megvédik őt. A Cyberlárva képessége viszont nem fog működni, mert nem csatában hagyja el a mezőt. Viszont, ha csak neki marad a szörny, akkor... Aktiválom a Dark Hole-t! Micsoda? Dracossack képessége miatt csak 2 token pusztul el, de így végtelen maradtál. Ó, ugyan. Tudhatnád, hogy az én paklimnak csak jó, hogyha az ellenfelemnek van szörnye, nekem pedig nincs. Megidézem Cyber Dragon Core. Képességével kezembe veszek egy Cyber Repellentet, amit aktiválok is. Visszakeverek a pakliba egy Cyber Dragon. Majd aktiválom a Machine Duplication. Mivel Cyber Dragon Core 500 ATK-nál kevesebb, Cyber Dragon a mezőn, így megidézek mellé még 2 Cyber Dragon. Azt a mindenit! Ez gyönyörű kombó volt, fiam! Nincs szükségem az elismerésedre. Aktiválom a lapot, ami végez veled. Super Polymerization! Oh shit. Lenyűgöző! Felhasználom a pályámon lévő kort, az egyik Cyber Dragon és a tetérfeleden lévő géptípusú Dracossacket. Fúziós idézés. Jelenj meg új társam, Cyber Eternity Dragon. Ooh, get this thing early, because I think this thing showed up in, Minden szörnyem eltüntetted a pályámról, de nincs elég támadópont a térfeleden ahhoz, Relative War. A nővérem után. A saját bőrödön tapasztalhatod meg te is. Limited Removal. Így a szörnyeim össztámadópontja 9300. Oh shit. Na milyen érzés? A luxus gépeid kevésnek bizonyultak ellene. A 2 szörnyemmel közvetlenül megtámadlak. A quick match, but respectable. Eternity Dragon. Elhihetett, fiam, hogy nem hagytam magam. Tisztában voltam vele, hogy képes leszel legyőzni. Ne tagadd, hogy a lelked mélyén folyamatosan nekem akartál bizonyítani. Készítettem neked valamit. Infinity, so this is how he gets it. Okay, I did not see that coming. Egy új cyber felsőbbrendű lény. But how do I make it? I don't have core A yet. paklit fúziós részét tökéletesen I kimentem. mean Nova. A felsőbbrendűidet csak kiegészítésnek használtad, de ezzel a lappal még Wait, does Corey have Nova? I don't remember. Áruld el nekem őszintén. Biztos, hogy
Ez az egész nem csak azért van, mert a zsoldosoddá akarsz tenni. Cornél, az alkalmazottaim sem a zsoldosaim. És te nem egy haverom vagy, nem egy ismerősöm, és nem is egy alkalmazottam, hanem a fiam vagy. Well, hopefully that Corey's gotten past his grudge with his dad. So that's how he got Cyber Dragon Infinity this time. You know, we wait forever for that thing to show up, and now it's like, oh, so this is how he gets it. Interesting. This was good for character development for Corey. So it doesn't have to be Gary 24/7. Get some other characters to get some chance to shine. Like, of course, Gary's the main character, but it's nice to see some others getting some shine. I say that he's never gotten in development before and stuff like that, but you know, I don't think I need to explain this something further, but still, I always find it interesting. Yeah, again, I respect Corey's father's actor for, you know, having to do what he's going to do and all that stuff. Always respectable, in my opinion. Even if you think the acting isn't the best, I still respect them for putting in the effort. As for... Meanwhile, the interdimensional police people are fighting off these guys who are clearly bad people, considering they've got fucking dimensional fissure, which means there's probably going to be a theme that the decks have dimension blank. Which means that someone's probably going to have macrocosmos, if I was willing to bet. But, yeah, that was an interesting episode. It was good character development for Eric Corey, which I've already said already, so I am now repeating myself. But it was a bit of a shorter episode, but, you know, better to leave them wanting more than just keep going on and on and on and on and on and on and on. You know? A good short duel between him and his dad, but it was as long as it needed to be, I think. Yeah. I don't have much else to say, so yeah. Nice to know that, George would just burn down the dimension because his nap was interrupted. Petty. I really wonder, though, what's causing the earthquakes, though. Probably the bad guys, but, you know, still. We got, like, 3 factions going on. We've got George and his crew. We've got the fucking interdimensional police people. And we've got the frickin' guys in the church. Oy. There are some shows where I watch this feels like, do you have enough villains yet? Was 1 not enough? I get going for 2, but 3 is to the point where I'm just like, okay, you're pushing a little. But hey, you know, still. I'm wrong with it, I'm just saying to be like, we got quite a few factions. Then again, to be fair, we don't know that all of them are evil. Like the interdimensional police are probably good people, they're just pricks. But just something I noticed. Either way, yeah, good episode, glad I checked it out, and good for Corey and his father, and hopefully they'll be on a good terms going forward. So that's always nice. Yeah. Later.